vannak olyan tájak a Földön, melyhez szorosan kötődik az ember állandó jelenléte is. Ennek feltétele az volt, hogy a helynek, ahol tanyát vert, olyan többletértékkel kellett rendelkeznie, mely hosszú távra biztosította számára a megélhetést. Ezen földrészek egyike az elénk tároló sóvidéki medence is, ahol a felbecsülhetetlen értéket a 20-22 millió évvel ezelőtt kialakult sóhegyek jelentik. Bizonyítottan ősidők óta lakott hely a Kisküküllő és Korontpataka völgyének területe, hol bronzkori, római és avarkori leleteket tártak fel a régészek. A 2700 méter mélységig húzódó só birtokjogainak folyamatos változása azonban soha nem biztosított egy állandó kényelmet az itt élők számára, hanem arra késztette őket, hogy egyéb megélhetési források után is nézzenek. Így vált a térség például az erdélyi fazekasság és taplófeldolgozás központjává, vagy a gyógyturizmus fontos állomásává. Ezek a tények ma már mélyen beépültek a sóvidékről kialakított tájspecifikumok közé. Mégis őrizget magáról a mai napig olyan felfedezésre váró értéket, melyeket ha felkutat az ember, akkor hasonló jelentőségű kincsekre bukkanhat a felszínen is, mint a föld gyomrában található só. Sóvidéken a középkorban a mezőgazdaság mellett több család számára az egykori sófalvi felszíni fejtésű bánya és a só értékesítése nyújtott megélhetési lehetőséget. Azonban az 1562-es székely felkelést követően a szabad sóhasználati jog megszűnt. II. János magyar király a székely sóbányákat állami monopóliummá nyilvánította, és elrendelte a sóbányák őrzését. Így jön létre 1564-ben Parajd települése. A Habsburg uralom alatt kezdik el Parajdon a föld alatti bányászatot, melyet napjainkban is művelnek a helyi lakosok 400 méteres mélységben. Egy nagy teljesítményű fúró segítségével lyukakat fúrnak a só falába, melybe robbanó anyagokat helyeznek el. A végében van egy felül egy lyuk. Azon kapjuk a friss levegőt. Az így kirobbantott sót szállítják fel a felszínre teherautók segítségével, amit 90%-ban az utak téli csúszásmentesítésére értékesítenek. A bányász élete mindig ki van téve veszélyeknek. Mégis egy sóbánya legnagyobb ellensége a felszínről beszivárgó édesvíz. Ez
Ez fokozott ellenőrzést és éberséget követel az ott dolgozóktól, hiszen a víz feloldhatja a támpilléreket és a bánya beomlását eredményezheti. Ezért a beáramló vizet összegyűjtik és szivattyúrendszerekkel ismét a felszínre vezetik azt, ellátva a helyi szabadtéri strandot friss, sós vízzel. Ennek tudatában nem csoda hát, ha meghalljuk, hogy a bányászok egymás között még a felszínen is jó szerencsét és nem jó napot köszönnek. A sóbánya felhagyott aknáinak egy része a gyógyítás titkát rejtegetik. A felszíntől számítva 120 méter mélységben, a bánya bejáratától 1250 méter hosszú tárón vezet az autóbuszútja a speleó és klimatoterápiás kezelésre alkalmas sótermekig. A villanyvilágítással és állandó szellőztetéssel ellátott tágas bányakamrákban játszótér, ökumenikus kápolna, büfé, számtalan ülőalkalmatosság és asztali tenisz teszik változatosabbá a napi kötelező 4 órai lenttartózkodást. A parajdi sóbány az kiváló a légúti betegségek orvoslására, kezelésére. Egy normális szezonbeli napról 5-6 ezer turista is akár lemegy a parajdi sóbányába. És reméljük azt, hogy az elkövetkezendő években lehetőség lesz egy újabb szintnek a megnyitása, amit több látványosságot, több lehetőséget ad az ide látogatóknak, a turistáknak úgy szintén. Azt tapasztaljuk, hogy nem elég az a településen belül, hogy különböző kategóriájú szállások vannak, hanem legyen minél több kikapcsolódási lehetőség, szolgáltatás, hiszen látjuk azt napjainkban, hogy elsősorban a családos turisták ezt igénylik, és én bízok benne, hogy az infrastrukturális fejlesztések mellett az önkormányzatnak lehetősége, de nem csak lehetősége, hanem kötelessége az, hogy turisztikai téren is fejlesztéseket tegyen. Parajdtól egy kisebb sétára található Erdély egyik legszebb és legérdekesebb természeti ritkasága. A sószoros ökológiai tanösvény és a sószakadék. A parajdi sóhát Erdély egyik leglátványosabb természeti ritkasága. A 60 hektáron elterülő természetvédelmi terület az 576 méter magas Sóshegyen található. A Sóshegy tömbje tulajdonképpen a Koront patakának és az emberi tevékenység hatásának az eredményeként vált különálló masszívummá. Az itt található sódolinák, a Koront vízének áttöréses szurdoka és az esőbarázdás kősósziklák, érdekes sóformációk, sóbarlangok, sárfolyások a tulajdonképpeni geológiai természetvédelmi terület értékeit képezik. A rendkívüli alakzatok között sókedvelő növények gyarapodnak, ezek egyike a húsos sziksófű. Óriási értékkel rendelkezünk országszinten természetvédelmi területekkel. Csak éppen az van, hogy ezeknek a gondnoksága, ezeknek az ügykezelése, és ezek iránti felelősség megteremtése, számonkérése, ez, ami hiányzik. Ezért is gondoltuk át a pályázat lehetőségét, kerestük a finanszírozási lehetőségeket, indítottuk el a pályázatot, de mire alá kellett volna írni a pályázati szerződést a finanszírozóba, azzal megváltoztatták, és a gondnokság visszakerült a Környezetvédelmi Minisztérium védett területeket felügyelő ügynöksége hatáskörébe. Aztán hosszas egyeztetések után megengedték mégis, hogy a pályázat megmaradjon, kiviteleződjön, és a pályázat idejére, és utána pedig, ahogyan az eurós pénzek szabályozata és metodológiája mondja, 5 évig még követni kell ezeknek a megvalósításoknak az állapotát,
majd akkor visszakerül teljesen, ha a törvény addig nem változik, az ügynökség keretébe. Ami a számunkra a gondot okoz, ez a bizonytalanság, hogy most egy valaki a gazda, egy valaki volt, aztán jött egy más valaki, aztán van egy harmadik valaki, állandóan ez így változik, így pedig nem lehet, mert ezeknek azért szükség volna egy hosszú távú stratégiára, ezeknek az értékeknek a megőrzése szempontjából, de nem csak paraidi sajátosság vagy sóvidéki sajátosság, hanem ez országos probléma is. Ha a só útját akarnánk követni, hogy hová jut el a nagyvilágba a paraidi só, ráébredne az ember, hogy szinte a világ minden táján találni belőle egy darabkát. Ezért tulajdonképpen a több százezres évi látogatottsági aránya felelős. Na meg azon helyi emberek munkája, akik felismerték a só feldolgozásában rejlő lehetőségeket. Ahogy közeledünk a bánya bejáratához, úgy sűrűsödik a turistákat kiszolgáló üzlethelyiségek száma is. Itt is, mint mindenhol a nagyvilágban, hangsúlyosan jelen vannak a keleti piacokról érkező portékák, ám ha tudatosan akar vásárolni az ide látogató valami helyi sajátosságot, akkor nem kizárt, hogy a Káli család sólámpái, fürdősói, sószappanai, sópárnái közt találja magát. Ahogy belép az ember az üzlethelyiségbe, újra telítődik orra a bányából jól ismert tömény só illatával. De mégis más itt az utóérzet. Hirtelen kiérződik belőle a gyógyfüvek, illóolajok illata, és mire feleszmélne a vásárló, hogy varázslat éri, azon kapja magát, hogy lázasan érdeklődik, hogy mire gyógyír. És valóban, a legtöbb termék gyógyító hatással bír a légúti megbetegedések számára, de ha csak a testünkbe szorult stresszt kívánnánk levenni magunkról, akkor egy relaxációs fürdősó is meglepően sokra képes. A Káli család vállalkozásának története akkor kezdődött, amikor az alsó-sófalvi testvérek Árpád, József, Márti, Miklós és Károly eldöntötték, hogy felhagynak addigi életútjukkal és egyesítik tehetségüket. Felismerve az összefogás erejét, a mai napig jól kiegészítik egymást. Mindenki tudja, hogy hol tud segíteni a csapaton. Ki képviseli a fizikai, ki a szellemi és ki a lelki erőt. Ennek eredménye ma már, hogy 2 telephelyen dolgozzák fel a Parajdon kifejtett sót. Míg egyikben a darabolás folyik, addig a másik egységük a töltéssel, összeállítással foglalkozik. Munkájukat látván érződik bennük egy nyugalom, mely abból fakadhat, hogy tudják, ha egyikük elfárad, gyorsan felkarolja a másik 4, és ez felbecsülhetetlen biztonságot, értéket ad a mindennapjaiknak. Ezt biztosítják termékeik is. A nyugalmat. Ha Székelyudvarhely fele hagyja el az utazó alsó és felső sófalvát, pár percen belül Korondra érkezik. Hírnevét a hagyományos népi mesterségeknek köszönheti, ugyanis azon ritka települések közé tartozik, ahol még ma is élő mesterség a fazekasság és a taplófeldolgozás.
mely a településnek kereskedelmi és idegenforgalmi fellendülést hozott. Mégis a község főutcáján sétálva meglepő módon rengeteg idegengyártású terméket láthatunk. Jogosan teszi fel hát a kérdést egy életében először arra járó turista. Akkor itt most mi is a hagyományos? Hiszen elsőre nagy a képzavar. Ha ad magának egy kis időt az ember, és szóba elegyedik a helyi lakossággal, hamar elül benne a zavar, s maga is letisztult formákat kezd keresni. Fehér alapon zöld, sárga, barna, kék színekben, indázó ágakon madarakat keres, vagy díszes virágokat, futószarvast, életfát, napot, holdat, csillagot. E földi kincsek teremtőinek méltó képviselői a Pál család leszármazottai Korondon, kik régmúlt időkre visszamenőleg őrzik munkáikban eletisztult formavirágot. Életük a küldetéses tudattal megáldott emberek küzdelmes élete. Nem könnyű cipelni a népi fazekasság súlyát, vállalni a család hírnevét. Mégis ifjabb Pál Antal és édesanyja özvegy Pál Antalné Kovács Róza a mai csillogóan kecsegtető, rohamosan változó divatirányzatok ellenére is valami meglepő békével nyúlnak az agyakhoz, hagyományos formáikhoz, motívumaikhoz. E béke mögött sok minden meghúzódik. Ott találjuk a férj és édesapa idős Pál Antal hagyatéka iránt érzett tiszteletet, az agyagot megszelidíteni képes fazekas békéjét, ki minden nap teremt valami szépet, és benne találjuk az elkötelezettség nyugalmát is. Minden mellett, hogy a kerámia készítés által igazi Korond egy hírnevet kapott Öregbittet, Korondnak más sajátossága is voltak, hisz a jelenlegi Árcsó fogadó helyszínén volt a fürdőtelep. Erre mindig büszkék vagyunk, mert elmondtuk, hogy Korondon hamarabb volt fürdő, mint Szovátán, és sajnos a tulajdonos, aki volt a tulajdonos, egy kártyajáték alkalmával ezt elveszítette. Itten Korondon egy nagyon jó kialakult kezelőbázis volt, amelyet a kecsketejjel és az ásványvízzel keverve női betegségeket tudtak itten kezelni. Sajnos, hogy most már csak mind emlék, mind múltból beszélgetünk róla, de az önkormányzatnak van egy olyan elképzelése, hogy ottan a régi fürdőtelep helyén szeretné megépíteni az első kültéri fürdőnköt, és lassan-lassan, hogyha a Jóisten megsegítene, ha visszaállítani annak a vidéknek, annak a területnek azt a sajátosságát, hogy valamikor ide Korondra nagyon sokan jöttek úgy üdülni, mint kezelés szempontjából. Korondot azonban nem csak a népművészete teszi vonzóvá, hanem a települést övező csodálatos természeti tényezők is. A település környéke olyan természeti értékekkel rendelkezik, mint a híres korondi Aragonit telep, mely 8 hektárnyi területen fekszik Korond északi kijáratánál. Az országosan is egyedülálló földtani védett területnek tudományos jelentősége van, és magába foglalja az unikum sós-meszes forrást, valamint az országúttól keletre található 643 méter magas Csigadombot, helyi nevén Rakodóhegyet és az egykori bányák területét is. A színes, kedvező fényben csillogó aragonit sziklát az alóla feltörő méztufa tartalmú sós forrás rakta le. A szikla repedéseiben időnként sivítást, sustorgást lehet hallani. Ez a vízből felszabaduló szén-dioxid gázok hangja. A karbonátos forrásüledékek lényegében a kalcium-karbonát tartalmú források
kérekképző tulajdonságának az eredményei. Az aragonit fehér, sárga, szederjes, kékes-zöld, hagymazöld, szürke, vörhenyes és fekete színekben mutatkozik. Ugyanitt kalcitba fagyott őslényeket is találhatunk, de ha figyelmesen szétnéz az ember, akkor saját szemével követheti végig a jelenkorban is gyakran lejátszódó jelenséget. Aragonit bányászat lezárult majd 100 éves történetét a Csigadombbal szemben az országúton létesült Aragonit Múzeumban lehet megismerni. Kis szerencsével a nyári időszakban a korondi aragonit csiszoló műhely alapítójának, Knop Wenzelnek unokájával találkozhatunk, Bíróné Sebő Éva asszonnyal, kinél hitelesebben, kevesebben mutathatnák be a székely drágakő történetét. Nagyapám, amikor eljutott Korondra, hogy ő is véleményezze az aragonit ereket, telepeket, akkor ő megállapította, hogy itt hosszabb időre található aragonit erek vannak, és akkor ő úgy döntött, hogy a családi vagyont beruházza, és állami kölcsönt kér, és felépíti Magyarország első aragonit csiszoló üzemét. Az aragonitot a nagyapám szerint nem volt szabad csak szigorúan kézzel, pattintókkal, ékekkel, csákánnyal kitermelni, mert borzasztó törékeny az aragonit. És különösen ez a korondi aragonit, ami tulajdonképpen kálcittal is keveredik, nagyon törékeny, ezért a kitermelés is kézzel történt. Szóba se jöhetett, hogy robbantóanyagot használjanak, ha bár akkor is volt dinamit, de fel sem merülhetett. Tehát a nagyapám idejében végig kézi kitermelés folyt. Azután az új hatalom az növelni akarta a termelést, azt akarta, hogy többet és gyorsabban termeljenek, és dinamitot használtak, és azzal végérvényesen tönkretették az aragonit ereket, mert azok a repedések, amik keletkeztek, annyira szétterjedtek, hogy utána, amikor próbálták feldolgozni a köveket, akkor megtörtént a baleset, nem ott törött el, ahol kellett volna, vagy ahol akarták vágni. Az meglepő, hogy nagyon nem is tudnak arról, hogy itt mi volt tulajdonképpen, milyen természeti kincsek voltak itt Korondon. Sajnos múlt időben beszélek, mert az a kevés is, ami van már, az is egyre inkább tűnik el, hogy milyen titokzatos módon azt jobb, ha nem firtatjuk, de nincs. Most már valóban azt lehet mondani, hogy szemléltető eszköz a geológus diákok számára, és érdekesség a turisták számára. A vulkáni utóműködés eredményeképpen Sóvidék egy másik áldásban is részesült. Gyógyító borvíz tör fel a földgyomrából. Legközismertebbek a sokak gyógyulására szolgáló korondi borvizek.
Az aragonit telepek közelében hamar rájuk talál az ide látogató, hiszen alig pár percnyi sétára az Árcsó fogadó udvarán ihat a hasonló nevet viselő Árcsó borvíz vasas savanyú víz forrásából. De a Csigadomb mögött hömpölygő Cseredombon egy másik forrás vízének különleges jellegét ismerheti meg az ide látogató. Annyira rendbe teszi a tápcsatornánk és gyomrunk működését, hogy ennek érezhető nyomait is hallani a fogyasztókon. Nem hiába ragadt rá a cseredombi forrásra a népi neve. Fingó borvíz. A borvíz közelében asszonyok vidám beszéde halszik, ám nem ülnek tétlen. Fenyőkútról jöttek, és a környék dombjait, erdőit, mezőit fésülik át, gyógyító kincsek után kutatva. Ezúttal kökényre és galagonyára bukkannak. Jó lenne lemérni, hogy 1 óra alatt hány grammot tudunk megszedni. Maguk is elrákcsálnak egyet-egyet az egészségük védelmében, majd miután teleszették vedreiket, hazaindulnak, hogy feldolgozzák a begyűjtött gyógynövényeket. Fenyőkút, valamint a szomszédos Pálpataka Korondtól 6 kilométerre fekvő szétszórt házcsoportokból és esztenákból alakult szórványtelepülések. Jelenlegi állapotukra a leginkább illő meghatározás a tanyavilág. A korondi lakosság a 19. század derekán elkezdte használni a hegyen lévő területeket, és úgynevezett nyári szállásokat alakítottak ki. A nyári szállásokból idővel állandó lakhely lett. Jelenleg körülbelül 400 fő lakja a szórványtelepüléseket. Az itt élők fafeldolgozásból, állattartásból, illetve a közeli és távoli településeken vállalt munkákból tartják fent családjaikat. De akadnak olyanok is, mint a Tófalvi család, akik kihasználva a helyi gyógynövények kincsestárát több mint 80 termék előállításával keresik meg kenyerüket. A télfűben nem a haszon van benne, hanem a munka. Nagy bátorságra val az elszigetelt tanyavilágból helyi termékeket előállító vállalkozást indítani. Mégis Tófalvi Zita felismerése, hogy az ember egyre inkább keresi kapcsolatát a természettel, a valós ízekkel, hogy vissza akar találni a természetes gyógymódok világába, jó megérzésnek bizonyult. A tanyavilág iránt érdeklődők, vagy akik a fenyőkúti tőzeglápot látogatják meg, gyakran ellátogatnak családi műhelyükbe, és végigkóstolva ízeiket, rögtön ráébrednek arra, hogy amit eddig életük folyamán kóstoltak, az sok esetben távol áll a valódi ízvilágoktól. A már-már feledésbe merülő székely konyha ízei, népi gyógyászatának rejtelmei vannak gondosan belöntve üvegeikbe, és olyan tanácsokkal utazik tovább az odalátogató, hogy talán egy életre megváltoztatja szemléletét a világról, gyógyászatról, ember-természet viszonyáról. Nem messze a Tófalvi család otthonától található a fenyőkúti tőzegláp, amely 2007 óta a Natura 2000 élőhely hálózaton belül különleges természetmegőrzési területnek van nyilvánítva. Akár a parajdi sóbányák felhagyott aknáinak gyógyító ereje, itt is valami egészen különös gyógyhatással bíró látvány és csend fogadja azt, aki betéved ide. Egy természetesen lezajló bonszáj jelenség színterén találja magát az ember, hiszen a láb közepe felé haladva méreteiben egyre csökkenni látja a láb uralkodó fáját képező erdei fenyőket, ugyanis a tőzeg vastagsága miatt nem kapnak elég tápanyagot a növekedéshez. Megdöbbenve veszi tudomásul, hogy itt tulajdonképpen megállt az idő. A lábban lévő reliktumfajok képviselői több ezer kilométerre délre a tajgai társaiktól megfelelő körülményekre leltek itt a lábban, a nedves, hűvös, tápanyagszegény jellegéből fakadóan. Itt uralkodóvá válnak a tőzegmoha párnák,
a hüvelyes gyapjusás, a tőzeg rozmaring, de rálelhetünk a kereklevelű harmadfűre, mely ragadós párnácskáival ejti foglyul áldozatait. Területén előforduló állatfajok, gyepi béka, foltos szalamandra, valamint az eleven szülőgyík fokozott védelem alatt állnak. Pálpatakát is hasonló tudású, a természettel szorosan együtt élő emberek lakják, akárcsak fenyőkutat. Azt tartják magukról az itt élők, hogy aki a havasokon nem tud fennmaradni, az a világ más tájain sem. Egy szólván, sehol nem fonják kolbászból a kerítést. Mégis itt valahogy jobban húsába mar az embernek a hideg szél. Perceken belül jégé fagyasztja a fenséges tájat, s a tél hamar birtokba veszi a majdnem 1000 méteres tengerszint fölötti magasságban elterülő tanyavilágot. Itt mindenki szabadtartásban neveli állatait, hatalmas területeket fenntartva a legeltetésre. A pálpataki Fábián családnak is hasonló életutat mért ki a fennvaló. László építkezéseken dolgozik, de odahaza feleségével, Csillával, állattenyésztéssel és sajtkészítéssel egészítik ki keresetüket. Fiatalságuk ellenére meglepő kitartással és elszántsággal bővítik évről évre gazdaságukat, hogy minél jobb körülmények között tudják nevelni állataikat és előállítani termékeiket. Csilla ideköltözésük idején a szomszédasszonyától tanulta a fonott, füstölt sajt elkészítésének fortéját, kinek kiváló sajtjait számos udvarhelyszéki lakos és ide látogató turista kóstolhatta már. Nehéz munka ez, hiszen az év minden napján el kell látni az állatokat, meg kell fejni őket, és a kinyert tejet pedig fel kell dolgozni. Szerencsére már gyermekeik is annyira cseperedtek, hogy jócskán ki tudják venni részüket a segítségből, s láthatólag örömmel teszik meg a tőlük telhetőt. A füstölt sajtjuk alapját a friss tehénsajt képezi, melyet darabolás után egy szűrőbe téve forró víz fölött megolvasztanak. Amikor a kellő állagát eléri a megolvadt sajt, összegyúrják, majd vékonyra kisirítik és összefonják azt. Így kerülnek be a füstölőbe mindaddig, míg megfelelő színt nem kapnak. Megéri megkóstolni. A lehulló hó másoknak is üzenetet hozott. Ifjabb Máté Károly toplász és segítője járják idei utolsó begyűjtésre szánt útjukat, hiszen tudják, hogy a hó magával hívja a fagyot is, mely a bükkfához láncolja a számukra kincset érő taplógombát. Talán ezúttal még sikerrel járhatnak. A frissen hullott hó ellenére 0 Celsius fok körül lehet a hőmérséklet. És valóban, a jól ismert helyek most sem okoznak csalódást. Jóra vannak fagyva hely. Csak úgy potyognak a megmunkálásra várt bükkfataplók. A feldolgozás előtt azonban 3 hétre egy úgynevezett füllesztő ládába kerülnek, hogy a bennük lévő kukacok elpusztuljanak. Ezáltal a gombák évekig is tárolhatók maradnak. Megmunkálás előtt beáztatják őket, és miután annyira kiszáradtak, hogy nem csúszkál rajtuk a toplász keze és szerszámai, elkezdi lefejteni róla a külső réteget,
amíg tisztán a kezébe nem tartja a gomba belsejét. Ezt a belső nyúlékony anyagot egy potyolóval megütögeti, és utána apró mozdulatokkal olyan vékonyra nyújtja az anyagot, míg el nem éri általa a kívánt nagyságot. Az így nyert darabokat aztán kiszabja, összeragasztja a toplász kalapokká, táskákká, különböző tárolókká, terítőkké, faldíszekké. Szorgos felesége pedig feldíszíti azokat levél, állat vagy gyopár mintával. A különböző árnyalatokat egy vasaló, égető lapjával érik el. Minél többet hagyják a taplón, annál sötétebb árnyalatot érhetnek el általa. A régi idők toplászai 300 főre rúgtak Koront falujában. Mára sajnos számuk 4-5 főre apadt. A toplászokból kevés is maradt fenn, de disznóvágásnak egyre sűrűsödik a száma télvízi idején Sóvidéken. Megmondott, hogy köszönjük, hogy Itt mindenki a hagyományos feldolgozás híve. Így a Káli család is puha szalmaágyba fekteti disznóját. Mindent úgy csinálnak, ahogy elődeiktől tanulták. Az fűszerez, kinek éppen soron van a családból a hízott sertése. Nincs kidobnivaló haszontalan rész. A fülétől a farkáig meg van becsülve az egész évben hízlalt jószág. Jó alkalmak ezek az együttlétre, hogy egyesüljön a nagy család, hogy felelevenítsenek egymásról régi történeteket, hogy unokákat ölelhessenek a nagyszülők, és hogy hálát adjanak a fennvalónak az ő szeretetéért. Jöjjön Jézus, légy vendégünk, amen, nékünk, amen. Jó, itt van. Kriszti, alkudja meg a páleszteket. Anyuka nem fog meg az Sóvidéken bárhová téved az ember, gyógyító erejű, földi kincsekre talál. Legyen az a föld alatt, vagy a felszínen, kézzel fogható, vagy csupán szemet gyönyörködtető, mind-mind jó hatást gyakorolnak az ide látogatóra. Ezek a kincsek akármennyire is sokszínűek, mégis mindegyikük hordoz magában valami nagyon ősit, állandó érvényűt.
Szerencsére egyre többen ismerik fel ezekben az értékekben a potenciált, és próbálják életüket abba az irányba terelni, hogy ezeket az értékeket megőrizzék, megmutatva másoknak is, továbbadva üzenetüket. Ez az üzenet pedig egy hosszú távú, fenntartható jövőt ígér, mely továbbra is gyógyító erejével hálálja meg a gondoskodást. A projekt címe a Sóvidék kistérségben található védett területek megőrzését célzó előírások gyakorlatba ültetése. Az Európai Regionális Fejlesztési Alap által a Nagy Infrastruktúra Operatív Program 2014-2020 keretén belül társfinanszírozott projekt. Jelen filmtartalma nem feltétlen tükrözi az Európai Unió és a román kormány hivatalos álláspontját.